Volt olyan, hogy azt érezted, kevés vagy és feladod? Olyankor mi segített tovább lendülni? Hát szerintem ég és föld, hogy a különbség a között, hogy mit tudunk elérni, hogyha odafigyelünk a saját mentális egészségünkre. Nagyon szeretek a pszichológusomnál mindent ventillálni. Az én sportágomban a másodperc töredék része a dőlneket, tusok, asszók, aranyérmek, emberi sorsok tulajdonképpen. Sziasztok! Szilágyi Áron vagyok, olimpiai bajnok kardvívó. Az élsportban ahhoz, hogy kihozzam magamból a csúcs teljesítményt, fontos a mentális egészségem megőrzése. Ezzel kapcsolatban válaszolok most a kártyákon lévő kérdésekre. Mit jelent számodra a mentális egészség? Erre a legnehezebb válaszolni, definiálni valamit, de számomra mindig valahogy a balanszot, az egyensúlyt jelentette azt, hogy lelkileg rendben vagyok, hogy rendben vagyok önmagammal, a gondolataimmal, az érzéseimmel, oda merek állni, tudom magamat adni, nem feszülök be, nincsen bennem felesleges szorongás, akár teljesítményszorongás, akár szociális, akár bármilyen. És hát ez az élsportban igen fontos, tulajdonképpen a mi sportágunkban, vívásban ezen múlik egy aranyéremnek a sorsa, hogy éppen milyen lelkiállapotban érkezik valaki egy versenyre. Menjünk tovább. Következő kérdés, miért fontos számodra a mentális egészség megőrzése? Hát egyrészt adja magát az, hogy az én sportágomban a másodperc töredék része a dőlneket, tusok, asszók, aranyérmek, emberi sorsok tulajdonképpen, tehát az, hogy én milyen mentális állapotban vagyok éppen a páston, a versenynapon, az nagyon-nagyon meghatározó, és ezért is megéri ezzel nekem foglalkozni. De nem csak ezért, tehát mint magánember, mint akinek van egy civil élete is, én úgy gondolom, hogy az akkor teljes értékű az életem, hogyha én elégedett vagyok önmagammal, hogyha egy boldog, teljes értékű életet élek, rendben vagyok a kapcsolataimban, legyen szó a feleségemről, a gyerekemről, a családomról, barátokról. És amennyire fontos élsportolóként, ugyanannyira civil emberként is a mentális egészségem megőrzése. Okay, next question. Életed mely területein és hogyan fejleszted a mentális egészséged? Én pszichológiát végeztem, tehát az egyik alapképzés, amit egyetemen megcsináltam, az pont pszichológia, de ennél előbbre datálódik az, hogy elkezdtem pszichológusokkal dolgozni, most már idestova 12 éve. Nagyon sokat tudtak nekem segíteni abban, hogy kiteljesedjek az élsportban, és még profibb mentalitású versenyző legyek. Az olimpiai felkészülésemnek egy jelentős részét a mentális felkészülés adta, és én azt gondolom, hogy ezek nélkül most nem ülnék itt, mint 3-szoros olimpiai bajnok. Jöhet a következő. Milyen szerepet játszik ebben a közösségi média? Hát igen, ez manapság egy nagyon aktuális kérdés. Mire kellene figyelnünk, mennyire követed a közbeszédet? Ugye itt annyira dinamikusan változik napról napra, de legalábbis hónapról hónapra, évről évre, hogy miről is beszélünk, amikor azt mondjuk, hogy közösségi média, hogy nekem is tulajdonképpen folyamatosan reagálnom kell. Rengeteg szeretetet kapok a közösségi média felületekről, nagyon sokan szoktak kommentelni, de küldenek személyesen is üzenetet, és ezek általában nagyon-nagyon pozitívak és jól esnek. De csinyán kell ezzel bánni, mert jöhetnek negatív impulzusok is, érhetik az embert olyan ingerek, amire nem számít, ami mélyre tud hatolni a lelkében, egy-egy lehúzó komment, egy-egy odaszúrt, gonosz, rosszindulatú megjegyzés, egy-egy olyan kritika, ami még akár igaz is lehet, de az ember nem szívesen találkozik ezzel nap mint nap, úgyhogy én azért a verseny közelettével próbálom egy picit háttérbe szorítani mind a közösségi médiát, mind egyébként a médiát. Tehát például a Tokiói olimpián az egyéni verseny után letöröltem a közösségi média appokat a telefonomról, mert úgy éreztem, hogy ahhoz, hogy én a csapatversenyen is jól teljesítsek, nekem nem arra van szükségem, hogy gratuláló üzeneteket olvassak, meg kommenteket, hozzászólásokat, meg azt nézegessem, hogy hány like van a képeim alatt, hanem nekem most teljesen 100%-ig koncentrálnom kell a versenyre, ebben hátráltat. Aztán visszatöltöttem természetesen az applikációkat, és hát nem maradtam le semmiről. Nézzük, milyen kérdések vannak még. Melyek azok a szokások, amelyeket könnyedén építhetünk be a mindennapjainkban, nagy tervezés vagy erőltetés nélkül?
Az elmúlt 12 évben, amióta pszichológusokkal dolgozom, azért egy-két módszert megtanultam, és amellett, hogy azt gondolom, hogy a legjobb módszer mégiscsak az, hogyha az ember beszél a problémáiról, a lelki dolgairól, ventilálja azokat, leginkább profi szakembernek, aki tényleg a képzettsége és a szakmai tudása, tapasztalata alapján tud segíteni. De vannak olyan technikák, amiket én is használok, például a relaxáció szerintem. És itt nem csak a relaxáció van, mint módszer, hanem akár a meditáció, hogyha valaki arra nyitott, imaginatív technikák. Tehát, hogy a lényeg szerintem mindegyiknél az, hogy egy kicsit a külvilági zajokat, ingereket lecsökkentsük és saját magunkra figyeljünk, és ez tényleg nem kell több 10-15 percnél. Menjünk tovább. Milyen hatásai, eredményei lehetnek, ha odafigyelünk mindenre? Hát szerintem ég és föld, hogy a különbség a között, hogy mit tudunk elérni, hogyha odafigyelünk a saját mentális egészségünkre. Tehát, hogy képzeljük el, hogy mi volt az a legrosszabb lelkiállapot, amiben léteztünk, amikor csalódottak, szomorúak, stresszesek voltunk, tele szorongással, akkor hogyan tudtunk teljesíteni a mindennapokban, meg amikor lebegünk, jól érezzük magunkat, elégedettek vagyunk önmagunkkal, akkor mi mindenre vagyunk képesek. Hát, szerintem mindenki tudja azt, hogy ez szinte összehasonlíthatatlan. Maradt még kérdés. Pszichológushoz járni manapság egyre elterjedtebb, de nem mindenki fejében él pozitív dologként segítséghez fordulni. Ez igaz. Mit tudsz azoknak tanácsolni, akik nem mernek pszichológushoz fordulni? Én azt gondolom, hogy a közbeszédben sokat javult a pszichológusoknak a megítélése az elmúlt 10-15 évben, és én ennek nagyon-nagyon örülök. Nem csak azért, mert pszichológiát végeztem, hanem mert tényleg azt gondolom, hogy a leginkább a felkészült szakemberek tudnak nekünk segíteni. Én azt üzenném azoknak, akik nem mernek, nem akarnak pszichológushoz menni, vagy nem hisznek benne, vagy talán az tartja őket vissza, hogy mit fog a szomszédnéni szólni, vagy mit fognak róluk gondolni a kollégák, a család, a barátok, hogy én is járok, 12 éve járok pszichológushoz. Én azt gondolom, hogy mindennel érdemes foglalkozni, és például én nagyon szeretek a pszichológusomnál mindent ventilálni, tehát nagyon sok mindenről beszélni, nem csak az edzésekről, nem csak a versenyekről, hanem arról, hogy milyenek a hétköznapok, hogy érzem most magam, milyen a kapcsolatom a családommal, barátokkal, edzőmmel, kollégákkal, csapattársakkal. Mert hogyha mindent így átrágunk, akkor tudunk az egészről egy jó képet kapni. Azt hiszem, ez az utolsó kérdés, igen. Volt olyan, hogy azt érezted, kevés vagy és feladod? Olyankor mi segített tovább lendülni? Rengetegszer, heti 2-3-szor. Van ilyen, hogy így érzem magam. Nagyon sok minden segíthet, tehát az a jó, hogyha az ember életében minél több mankó, minél több kapaszkodó van. Nekem egyértelműen ilyen a családom, akik mindig is ott voltak mögöttem, támogattak, akikkel meg tudom beszélni a problémáimat, akikkel tudok támaszkodni, akiket segítségül tudok hívni, de az embernek valahol magában is kell bíznia, és én ilyenkor azért, hogyha elbizonytalanodom, hogy van egy olyan edzés, ahol nem megy úgy a vívás, vagy van egy olyan pár nap, hogy nem érzem magamban az erőt, akkor azért úgy igyekszem visszaemlékezni azokra a sikerekre, azokra a produktív időszakokra, amikor már bizonyítottam azt, hogy nekem ez megy, hogy én ott tudok lenni a legjobbak között, hogy én fel tudok állni a dobogó legmagasabb fokára, és ezeket az energiákat hívom újra segítségül. És szerintem azért a legtöbb ember, minden ember karrierjében azért akadtak sikerek, amikre vissza tud emlékezni, amiket segítségül tud hívni emlékként, és amiből tud táplálkozni, építkezni. Én ezeket előszeretettel hívom segítségül, és eddig bevált. Írd meg kommentben, te mit teszel a mentális egészséged megőrzéséért. A kommentelők között kisorsolunk 2 szerencsés nyertest, akik 2 jegyet nyerhetnek a november 14-én tartandó exkluzív Meet and Greet rendezvényre, ahol személyesen is találkozhatnak Szilágyi Áronnal. Ezen kívül megajándékozzuk őket egy-egy Nutriverzum ajándékcsomaggal is.